Üdvözlünk mindenkit, ma egy igazán izgalmas és, hát mondhatni gyakorlatias könyvet veszünk górcső alá. Ez Mantak és Manivan Chia műve, a Tao gyógyító fényének felébresztése 2, a Mesterek és harci művészetek sorozatból. Elég sűrű anyag. Igen, az. És a mai célunk az, hogy kihámozzuk belőle a lényeget. Mik a fő gondolatok, és főleg mik azok a konkrét technikák, amiket te is, a hallgató, be tudsz építeni a mindennapjaidba. Szóval energiagyűjtés, mikrokozmikus pálya, magasabb energiák. Keressük a gyakorlati fogózókat. Pontosan. És rögtön az elején, ahogy a könyv is kiemeli, fontos elmondani, ezek erős technikák, nem játék. Úgyhogy ha bármi bizonytalanság van, főleg egészségügyi téren, mindenképp érdemes egy orvossal konzultálni, mielőtt belevágsz. A biztonság az első. Rendben. Ezt jó, hogy tisztáztuk. Akkor vágjunk is bele. Kezdjük az alapoknál. Mi ez a sokat emlegetett chi? És miért olyan fontos a földelés? A könyv szerint ez a chi, ez nem valami misztikus köd, ugye? Hanem inkább, mintha egyfajta bioelektromos életerő lenne a testben. Valami ilyesmi. De hogy lehet ezt irányítani? Nagyon jól fogtad meg. Pontosan így közelít. Gondolj rá úgy, mint a tested belső, életerejére, ami minden mögött ott van. Az irányítás kulcsa pedig a figyelem, a tudatosság. A könyv a tudat, szem, szív hármassát említi. Ahova a figyelmed irányítod, oda megy az energia. Mint egy nagyítóval a napfény. Koncentrált figyelemmel a chi is erősebb lesz, érzékelhetőbb. És itt jön be a földenergia. Ez egy hűsítő, gyógyító yin energia, a testünk fel tudja venni. A földelés, ez a kapcsolat a földdel, ez alapvető, mint egy biztonsági szelep és töltőállomás egyben. Értem. De miért kell ez ennyire? Milyen vészei vannak, ha valaki mondjuk elkezd energiával dolgozni, de ezt kihagyja? Említi ilyet a könyv? Ó, igen. És nem is veszi félvárról. Ha földelés nélkül mozgatsz nagy energiákat, főleg ezeket a forróbb yang típusúakat, az olyan, mintha túlfeszültséget kapna a rendszer. Zárlat. A könyv említi a kundalini szindrómát, vagy pszichózist is, de itt ez nem feltétlenül megvilágosodás szinonimája, hanem kellemetlen mellékhatások. Erős hőérzet, fejben, szívnél, fülzúgás, látomások, hangok, paranoia, akár komolyabb mentális zavar is lehet a vége. A földelés ezt a felesleges hőt segít levezetni, stabilizál, mint az elektromos hálózatban a földelés, megakadályozza a bajt. Értem. Szóval ez az alap, a biztonsági háló. Oké. És gyakorlatban, hogyan javasolja a könyv ezt a földelést? Mit lehet tenni konkrétan? Több egyszerű, de hatékony módszert is leír. Az egyik legegyszerűbb a talpak masszírozása. Főleg a talp közepén az a pont, a bugyborokkoló forras vese egy pont. Ez fizikailag is stimulál, meg energetikailag is nyitja a kaput a föld felé. Aztán a vizualizáció. Képzeld el, hogy gyökerek nőnek a talpadból a földbe. Mélyre. És érezd, ahogy ezeken a gyökereken át szívod fel a föld hűs, nyugtató, gyógyító energiáját. De a másik irányba is megy, a feszültséget, a beteg, negatív energiákat ki tudod lélegezni, ki tudod engedni a talpadon át a földbe. Ott átalakul. Ez egy kétirányú utca. Aktív kapcsolat. Oké, ez tiszta sor. Tehát ha megvan ez a stabil alap, a földelés, akkor jöhet a következő nagy téma, ami tényleg központi a könyvben, a mikrokozmikus pálya. Ez olyannak hangzik, mint a rendszer, motorja. Mi ez pontosan? Valóban az. Az egyik legismertebb, legalapvetőbb taoista belső gyakorlat. Tulajdonképpen egy belső energiakörforgás. Két fő energiapályát köt össze. Az egyik a gerinc mentén fut fel, ez a kormányzó vezeték, a másik meg elől, a test középvonalán lefelé, az a befogadó vezeték. Ez a kettő alkot egy kört. Ezen keringetjük a csit, az életerőt, a tudatunkkal. Több célja is van. Egyrészt gyűjti, finomítja az energiát, másrészt összeköti a fő energiaközpontokat, a tantieneket, harmadrészt pedig harmonizálja bennünk a földi, yin, meg az égi, yang energiákat. Szinte minden további gyakorlatnak ez az alapja, mint egy belső öntözőrendszer. Ez nagyon izgalmasan hangzik. De gondolom nem úgy van, hogy csak elkezdem keringetni és kész. Hogyan kezd neki valaki? Milyen lépéseket, előkészületeket javasol a könyv? Igen, ez fontos. Nagyon alapos, lépésről lépésre vezetett a megközelítés. Nem lehet csak úgy beleugrani. Először is kellenek bemelegítő csíkung gyakorlatok.
hogy a test fizikailag, energetikailag is készen álljon. Mondjuk gerincet rugalmasító mozdulatok, gerincfelőlégzés. Aztán van az üst melegítése, az alsó tantien, a köldök alatti központ aktiválása, mint begyújtani a kazánt, és ami nagyon fontos előfeltétel, a belső mosoly és a hadgyógyító hanggyakorlatok. Ezek segítenek kitakarítani a szervekből a lerakódott negatív érzelmi cuccokat, blokkokat, mert csak egy tiszta rendszerben tud szabadon áramlani az energia. Ha ezek megvannak, utána jöhet maga a keringetés. Figyelem az alsó tantierre, megérzed az energiát, lehet csak melegség, bizzsergés először, és tudatosan végigvezeted a pályán. Pontról pontra, gerincen fel, elől le. A könyv ad hozzá térképet, útmutatást, részletesen. Említetted a negatív érzelmeket meg a tisztítást, úgy tűnik erre nagy hangsúlyt fektet a könyv. Mit ért pontosan negatív energia alatt? És hogy kapcsolódik ez a szerveinkhez? Hát igen, a taoista nézőpont szerint az érzelmek nem csak a fejünkben vannak. Konkrét energetikai minőségük van, és hajlamosak lerakódni a belső szervekben. A harag mondjuk a májat terheli, a félelem a veséket, az aggodalom a lépet, hasnyálmirigyet, a szomorúság a tüdőt. Ha ezek krónikusak, blokkolják a chi áramlását az adott szervben, a hozzátartozó meridiánon. Hosszú távon ez fizikai betegséghez is vezethet, mintha dugulások lennének a belső csőrendszerben. Ezzel szemben a pozitív minőségek, a könyv erényeknek nevezi őket. Kedvesség, bátorság, bizalom, ezek táplálják a szerveket, segítik a szabad áramlást. Aha, és itt jön a csavar, gondolom. Nem az a cél, hogy elnyomjuk a haragot, igaz? Hogy kezeli a könyv ezeket a dugulásokat? Dehogy is, egyáltalán nem az elnyomás a cél, sőt, a taoisták az átalakítás mesterei. Az energia nem vészel, csak átalakul, ez a kulcs. A belső mosoly egy csodásan egyszerű technika erre. Tudatosan mosolygó, szereteteljes energiát küldesz befelé a szerveidhez, mintha rájuk mosolyognál. Ez oldja a feszültséget, a negatív töltést. A hadgyógyító hang pedig még direktebb. Specifikus hangrezgésekkel, egyszerű mozdulatokkal szó szerint kiszellőzteted a negatív energiát a szervekből. Helyet csinálsz a friss csínek. Van egy olyan gyakorlat is, hogy a betegség energiáinak visszavezetése a földbe. Összegyűjtöd a szívben a negatív érzéseket, aztán karokon, lábakon át, főleg a talpon keresztül kiengeded a földbe. Visszatérve a földeléshez. A szellőztetés pedig az ujjbegyeken, lábujjhegyeken át segít megszabadulni a salaktól, színek vizualizációjával. Ezek mind gyakorlati eszközök, érzelmi higiénia tulajdonképpen. Lenyűgöző. Nagyon gyakorlatiasnak tűnik. De úgy érzem, ez nem áll meg a testnél, az érzelmeknél. Mit mond a könyv a nagyobb képről? A kozmikus energiákról? Hogy kapcsolódik az egész a világmindenséghez? Teljesen igazad van. Ez egy felfelé ívelő út. A taoista gyakorlás test-lélek szellemegységére épül, és igen, kiterjed a minket körülvevő univerzumra is. A könyv bemutatja a kozmikus energiák forrásait, szintjeit, kezdve a vúcsivel, az a végső forrás, az ősi üresség, a tiszta potenciál. Gondolj rá úgy, mint a csendes, üles színpadra a nagy bumbul előtt. Ebből jön a tai chi, a yin és yang kettősége, ami mindent áthat. Aztán ott vannak a három tiszta erő. Ég-yang, föld-yin és az ember köztük, aki összeköti őket. A gyakorlatok során nem csak a föld energiájával tanulunk bánni, hanem az égi chivel is, ami a napból, holdból, csillagokból, bolygókból jön. Érdekes módon a könyv még az univerzum mint hologram elméletére is utal, Gábor Dénes Pribram Bohom nyomán, hogy minden rész tartalmazza az egészet. Mi is egy mikrokozmosz vagyunk, ami tükrözi a makrokozmoszt. És a legmagasabb szintben pedig kapcsolódhatunk a saját eredeti szellemünkhöz, a magasabb énhez, a sen tiszta energiájához is. Húha! Ez már tényleg tágítja a kereteket, de hogy lesz ebből gyakorlat? Hogy épít hidat a könyv, a mi kis belső energiakeringetésünk meg ezek között a hatalmas kozmikus erők között? Mi a technika? A híd itt is a mikrokozmikus pálya. Az a csatorna, amin keresztül a testünkben finomított energia felemelkedhet, hogy találkozzon a kozmikus energiákkal. És amin keresztül ezek a magasabb rezgésű energiák leereszkedhetnek, integrálódhatnak a testünkbe. Vannak specifikus gyakorlatok a fejtetőn lévő pont, a bájhui, a koronacsakra megnyitására.
Ez az égi csí és a magasabb én energiának a fő kapuja. A könyv leírja az aranyfényt, a tiszta kozmikus csí befogadásának, keringetésének módját, mint a feltöltenénk magunkat egy védő, tápláló fénnyel. Az egész taoista út egyfajta alkímia. A durvább energiák, mint a szexuális energia, a csing, fokozatosan finomodnak csívé, életerővé, majd senné, szellemi energiává. Végül visszatérve a tiszta tudatosság, a vucsi állapotához. A mikrokozmikus pálya ennek a folyamatnak a központi terepe. Ha már a durvább alapvető energiákat említetted, a könyv nem kerüli meg a szexuális energia témáját sem, sőt, külön fejezetek szólnak róla. Csincsihi. Miért kap ez ekkora figyelmet? Sok más úton ez inkább tabu. Igen, ez egy nagyon fontos különbség a taoista megközelítésben. Itt a szexuális energia, a csincsihi, nem valami alantas dolog, amitől meg kell szabadulni. Épp ellenkezőleg, ez a testünk legerősebb, legkoncentráltabb alapenergiája. A kreativitásunk, a vitalitásunk, a fizikai erőnk, a hosszú élet forrása. Úgy tekintenek rá, mint a legértékesebb nyersanyagra. A cél nem az elfojtása, és nem is a kritikátlan kiélése, ami fétszórja ezt az értékes energiát, hanem a tudatos megőrzése, finomítása és átalakítása magasabb rendű energiákká, mint a nyersolajat finomítani magas oktánszámú üzemanyaggá, ami aztán meghajtja a finomabb gépezeteket, testet, elmét, szellemet. A könyv ezt történelmi kontextusba is helyezi, egészen a sárga császárig visszanyúlva. Oké, szóval nem elnyomni, hanem hasznosítani. De milyen konkrét, gyakorlati módszereket kínál a könyvenek az erőteljes energiának a kezelésére? Próbáljuk finoman megközelíteni. A könyv konkrét fizikai és energetikai technikákat ír le, férfiaknak, nőknek egyaránt. Például a hírlégzés és a petefészek légzés, meg az ehhez kapcsolódó belső masszázsok. Ezek célja az energiatermelés tudatosítása, fokozása ezekben a központokban. Kulcsfontosságú a gátizomzat, a medencefenék izmainak tudatos kontrollja. A könyv ezt power locknak vagy hasonlónak nevezi. Ezzel meg lehet tanulni megakadályozni az energia elvesztését, mondjuk ejakuláció vagy menstruáció során, és ehelyett felfelé irányítani a mikrokozmikus pályán. Leírja, hogy lehet ezt az erős, alapvető csing energiát felhozni a gerinc mentén, hogy táplálja az agyat, a szerveket, és átalakuljon finomabb csívé. Kitér a párkapcsolati dimenzióra is, a gyógyító szerelem gyakorlataira, ahol a férfi, yang és női, yin energiák tudatos cseréjével, harmonizálásával mindkét fél erősödhet, és mélyülhet a kapcsolatuk. Nem csak fizikailag, hanem energetikailag, spirituálisan is. A cél itt is az egészség, a vitalitás, a közös fejlődés. Fantasztikus! Hű, mennyi mindenről volt szó. Próbáljuk meg összefoglalni a lényeget neked, aki hallgatsz minket. Szóval itt van ez a könyv, ami egy komplett rendszert kínál. Igaz? Megismertük a csít, mint irányítható életerőt, a földelés alapvető fontosságát, mint biztonsági hálót, felfedeztük a mikrokozmikus pályát, mint a belső energiakeringétés központi motorját. Ez tiszta. Láttuk, hogy a negatív érzelmek nem démonok, hanem átalakítható energiák, a belső mosoly hadgyógyító hang eszközeivel. Kitekintünk a kozmosz felé, és láttuk, hogy hogyan kapcsolódhatunk magasabb energiákhoz. És megértettük, hogy a szexuális energia ebben a rendszerben nem tabu, hanem a legértékesebb nyersanyag, a vitalitáshoz, a fejlődéshez. Az egész pedig tele van konkrét, lépésről lépésre követhető gyakorlatokkal. Pontosan erről van szó. Ez a könyv egy gyakorlati kézikönyv, egy belső utazáshoz. Az itt bemutatott technikák a bemelegítéstől a pályán át az érzelmi tisztításig, az alapvető energiák kezeléséig egy koherens rendszert alkotnak. Céljuk, hogy eszközöket adjanak a kezedbe. Önmagad gyógyításához, az energiád növeléséhez, az érzelmi egyensúlyod megteremtéséhez, a benned rejlő potenciál kibontakoztatásához. Egy olyan út ez, ami nem választja szét a testet, az elmét és a szellemet, hanem egységben kezeli őket, és összekapcsol a természettel, a földdel és a kozmosszal. Zárásként pedig egy gondolat ébreszté neked. Ha elfogadjuk ezt a szemléletet, hogy a testünk, az érzelmeink, az energia ennyire szorosan összefüggnek, ahogy a könyv leírja, akkor mi lenne az az egyetlen, pici, konkrét lépés a ma hallottakból,
Lehet ez csak egy tudatosabb lélegzetvétel, egy őszinte mosoly befelé, amikor feszült vagy, hogy csak pár másodpercig megérezni a talpad alatt a földet. Amit megtehetnél még ma. Egy apró lépés a saját energiád ápolása, a saját jóléted felé. Köszönjük, hogy velünk tartottál ebben az elmélyülésben Mantak Chia világába.